Kegyelem néktek és békesség Istentől, mi Atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Kedves testvéreim, a délutáni együttlétünket az 57. számú ének első egy verstől a 4. éneknek az éneklésével kezdjük meg. Köszönjük, Urunk, hogy gyermekeid lehetünk. Köszönjük szépen, hogy meghaltál életünk a kereszten és a mi bűneinkért. Segítsél meg bennünket, hogy erről soha ne feledkezzünk, és mindenkor szüntelen ez legyen a mi élet elvünk, és ezt mindenkinek el tudjuk mondani. Arra kérünk, Urunk, hogy ezen délutáni órában jöjjed a lelked által közénk, nyisd meg a mi szíveinket, elménket, hogy be tudjuk fogadni az üzenetet, amit kívánsz küldeni a mi számunkra. Áld meg a szolgálatokat is, amelyek neved dicsőítésére és mások felüdítésére szolgálnak. Arra kérünk, Urunk, hogy fogadj el bennünket, bocsáss meg a mi bűneinket, és légy velünk az egész szent szobronunkon. Az Úr Jézus szent nevében imádkoztunk. Amen. Amen. Ismételten nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Gondolom, hogy senki nem maradt éheny, mindenki jó lakott előjön. Most már csak arra vigyázunk, hogy a jó lakottság érdeke ne üljön a tempillára rá. Úgyhogy én nem vagyok figyelős, Kovács testvér se figyelős, őrá is lehet nézni nyugodtan, de befelé nézők legyetek. A délutáni szolgálat ismét úgy, ahogyan délelőtt, hogy a kondorosi testvérek
szolgálnak, és azután majd igeszolgálat után meg a makói testvérek fognak szolgálni. Tehát hallgassuk a kondorosi testvéreket. Köszönöm, jó Istenem, mindennapi kenyerem, puha fehér ágyamat, édes csendes álmomat. Köszönöm az iskolát, ismeretet és tudást. Köszönöm a pihenést, a sok vidám nevetést. Köszönöm jó anyámat, minden csókja nagy öröm. Áld meg, édesapám, két erős, szorgalmas kezét. Köszönöm, hogy tudhatom, jó atyám szeret nagyon, és utunk végén, Istenem, otthonunk lesz mennybe fenn.
ígérted dicsőségesen. Tudom, hogy eljössz, egyszer megjelensz angyalaiddal az ég felhőiben. Tudom, hogy akkor magaddal viszed mindazokat, ki vártak már rád. Minden hűséges, téged követő, minden bárányt a jó pásztor megáld. Tudom, hogy eljössz egyszer Krisztusom, és eltöröz akkor mindent, ami bűn. Engedd, Uram, hogy erősebbek legyünk, és akaratod tudjuk követni bűn. Mi üdvözölni vágyunk Krisztusunk. Add meg e vágyunk, kéri, hőn szíven. Add, szent hozsánnád zengjünk, jó Urunk, ha jössz értünk az ég felhőben. Messze van Ekánál. Ha valaki énekelni, esetleg akarná énekelni, ha tudja az éneket, hát nyugodtan lehet. Jó? Amen.
kéklő ormain, ott, hol nem hallatszik-e földi sok kín, ott, hol nincs harag, gyűlölet, átkozó nyelvek, vértanú kezek, oda vágyom-e földi harc után, hol békét lelnék és megnyugodhatnák. Ott van a mi igazi hazánk, ahol nincsen árnya fények oldalán, ahol nem váltja fel a bánat az örömet, félelmes halál a boldog életet. Oda vágyunk mi a földi harc után, hol békét lelnénk és megnyugodhatnánk. Ott fenn van, ami hű, jó megváltunk, nála az igaz béke, nyugalom, szeretet, áldás, öröm, boldogság, égi hárfákon, ének, imádság. Hogy ne vágyna hát oda a lelkünk, e földről, hogy oly sok bánat a részünk. Már ma is mennénk, ha volna szárnyunk, ha nem kötne a földhöz a lábunk, ha jönne értünk az égi nagykövet, ha szólna Jézus, ó jövel gyermekem. Illés szekere, ha értünk jönne, mennénk örömmel Jézusunk elébe. Ott fenn a helyet Jézus készíti, elfogó egyszer érettünk jönni, de lelkünknek e földi létbe tisztulni kell a sok szenvedésbe. Ő ismer minket, figyeli életünk, ha készen leszünk, eljön majd érettünk. Várunk hát rá, küzdve, harcolva, néha fáradtan, de mégsem hátrálva. Minden javára válik annak, aki hiszen, velünk van a jó, szerető Isten. Ott a mennyben készen a helyünk. Jövel Jézus, ó jövel érettünk. Amen.
eljő az Úr. A pálmafáknak lombja ráhajolt az útra, amelyen a mester haladt. Odafent madarak kórusa dalolt, és népek szava zengett itt alant. Hozsánna, jő a népek mesiása, Hozsánna, jő az Úr. De csalfa népnek csalfa indulatja, egy hét után már életére tört. Egy hét sem telt el, s durván megtagadták, kereszten halt a kínai meggyötört. Bocsáss meg nékik, így suttogta ajka, bocsáss meg, hisz ezért jöttem a világba, így halt értünk az Úr. Felleg borult az egek kárpitjára, zokogva sírt a teremtett világ, de győztesen felkelt a napsugára, s beragyogta a bús éjszakát. Halleluja, mert mi is győztünk veled, feltámadott az Úr. Feltámadott, és elhagyta e földet, de ígérete biztat, szüntelen. Ha elkészíti nékünk a lakhelyet, eljön értünk, és magával viszen. Szóljon az ének hozzá, mennybe fel, jövel, Urunk, mert várunk, ó, jövel. Dicsőség a mennyben, és béke itt alant. Szóljon az ének, és zengjen a lant, a hárfák hangja, orgonák zenéje, szálljon esdeklőn fel a magas égbe. Jövel, Urunk, mert sóvárok szívünk, jövel, mert várunk rendületlenül. Jövel, és gyógyíts meg sok-sok szenvedésünk, mellyel a bűnnek démon a gyötör. Mert ő hall minket, hisz lelke itt van velünk, s eljő hamar. Az idő már kevés, ezért hirdeti világszerte népünk, ébredjetek, míg lehet ébredés. Időnk rohan, már üt a végső óra. 1, 2, 3, 4. Ó, föld lakója, borulj elé, mert jön már a Mester. Köszöntsük harsogó öröménekkel. Hozsánna, jön a mindenség Ura! Hozsánna, jön a dicsőség királya! Hozsánna, zengjen 1000 gurú hárfa! Hozsánna, jön az Úr!
többet szolgálnak a kondomosi testvérek, annál jobban ismerjük őket. De ad a hit, ad a remény, amit tolmácsolnak az énekükkel, az azt hiszem, hogy át akarják örökíteni, hogy nálunk is legyen olyan, hogy ilyen örömmel, reménnyel várjuk Jézus visszajövetelét. Én azt gondolom, hogy a gyönyörű énekek után most az igét nyissuk meg, és megtérem Kovács László helyében, pásztor, hogy nyissa meg Isten igét. Köszönjük ezt a sok szép éneket és szolgálatot. Én már is tanultam valamit. Igazából most gondoltam végig, hogy miért nem kell a mennyben majd aludni. Ilyen nem lehet aludni. Hát bármennyit eszünk, bármennyit ennénk is, és ott nyilván nem kell aggódni amiatt, hogy mennyit eszünk. Persze valószínűleg ott is a mértékletességünk jellemezni fog bennünket, de bizonyára, hogy emiatt nem aludnánk. Most hadd nyissam meg éppen ez az Istenek igét egy olyan helyen, amely valahol erről a érzésről, vagy erről a gondolatról szól. Hát a legegyszerűbb ma délután is a zsoltároknál maradni, hiszen azokról lehet a legrövidebben beszélni szerintem, vagy az egyszerűbbé teszi ezt az egész délután. A 29. zsoltárt választottam, 11 verse van mindössze, olvassuk meg együtt, és utána néhány gondolatot erről a zsoltárról. 29. zsoltár, nagyon ritkán olvasott zsoltár ez, hogy megbújik a többiek között, alapvetően nincsenek, úgy tűnik elsőre olyan nagy, óriási igazságok ebben a zsoltárban, és ezért egy kicsit hanyagolva van, megmondom őszintén, miért a tanul. No, nézzük ezt a zsoltárt. Dávid zsoltára. Adjatok az Úrnak ti fejedelmeknek fiai, adjatok az Úrnak tiszteletet és dicséretet. Adjátok az Úrnak neve tiszteletét, imádjátok az Urat szent ékességében. Az Úr szava zeng a vizek fölött, a dicsőség Istene mennydörög. Az Úr ott van a nagy vizek fölött. Az Úr szava erős, az Úr szava fenséges. Az Úr szava cédusokat tört el, összetöri az Úr a Libánon cédusait is. És ugándoztatja azokat, mint a borjút, a Libánont és a Szíriont, mint a bivajfiat. Az Úr szava tűzlángokat szól, az Úr szava megrengeti a pusztát, megrengeti az Úr Kádesnek pusztáját. Az Úr szava megbolyasztatja a nőstény szarvasokat, lehántja az erdőket, és az ő hajlékában mindene azt mondja, dicső. Az Úr trónolt az özönvíz felett, így trónol az Úr, mint király, mindörökké. Az Úr ad erőt népének, és az Úr megáldja népét békességgel. Minél többször olvasom és gondolom végig ezt a zsoltárt, annál jobban teszik nekem. És remélem, hogy át fogom tudni adni ennek az ízét, ennek az örömét, ennek a zsoltárnak. Ugye azzal indul ez a zsoltár, hogy adjatok az Úrnak. Hát egyáltalán mit tud a földi halandó, a bűnös ember adni az Istennek? Az első gondolat az, hogy nem tudunk mit adni az Istennek. Nincs mit adnunk. Ami nekünk van, az oly kevés, az oly gyenge, az oly selejt, hogy abból mi semmit sem tudunk adni az Istennek, amivel őt meg lehetne elégíteni, amivel Istent meg lehetne, vagy bármit adhatnánk neki olyat, amivel ő elégedett lehetne. Az 50. Zsoltárban visszacseng még ez a gondolat, a 8. verset a 14-ig hadd olvassam el, jobban érzékeltetni, hogy egyáltalán az Úrnak mit adhatunk és mire van neki szüksége. Az 50. Zsoltár 8. versétől így olvasom. Nem feddelek én téged áldozataidért, és hogy égő áldozataid szüntelen előttem vannak. De nem fogadhatok el túlkot a te házadból, bakokat a te aklaidból. Mert enyém az erdőnek minden vadja, és a barmok az ezernyi hegyeken. Ismerem a hegynek minden szárnyasát, és a mező állatai tudva vannak nálam. Ha megéhezném, nem mondanám meg néked, mert enyém e világ, és ennek mindene. Avagy eszem én a bikák húsát, és a bakoknak vérét iszom én. Nyilván most jönne a válasz, hogy nem. És ezért azt mondja Isten, hogy egy dolog jöhet szóba, hálával áldozzál az Istennek, és teljesítsd a felségesnek fogadásaidat.
Tehát elsorolja, hogy mi az, amit az ember, ha adna is, az egy hiába való ajándék lenne az ember részéről az Isten felé. Hiába adnánk mi a tulkokat a házunkból, a vakokat az akolból. Ha mondjuk Isten megéhezne, akkor mivel tudnánk őt megelégíteni? Neki ő nem eszi a bikák húsát, nem issza a vakoknak a vérét. Istennek erre nincs szüksége. Ezért nem kér tőlünk soha semmilyen. Nála ott van a földnek minden java, ezüstje, aranya, bányája, mind az övé, a mezőnek a vadjai, állatai, mind az övék, tehát ezért mi nem adhatunk tulajdonképpen neki semmit. Egy dolgot kér tőlünk, hogy hálával áldozzák az Istennek. Az, amit itt a 29. Zsoltárban is olvasunk, hogy adjatok az Úrnak ti fejedelmeknek fiai, adjatok az Úrnak tiszteletet és dicséretet, és imádjátok az Urat a szent ékességében. Szeretném, hogyha ráfigyelnénk erre a 3-as dologra, amiben van egy, számomra úgy figyeltem meg, hogy egyfajta fokozatosság is. Amikor azt mondja, hogy adjatok az Úrnak tiszteletet, adjatok dicséretet, és adjatok imádatot. Mi a 3 között a különbség? Vagy miért gondolom azt, hogy ez egy fokozás is lehet? Hadd mondjak erre példát az emberek világában. Tisztelni lehet azt a valakit, akit én nem ismerek. Én tiszteltem az ország vezetőit, bár sose fogtam velük kezet, soha nem váltottam velük semmiféle beszélgetést, nem folytattam velük, és ha úgy tűnhet számomra, hogy jóra való emberek, akkor tisztelhetem őket anélkül, hogy ismernék. Tehát ezért a tisztelet ez egy olyan egyszerű dolog, hogy ismeretlenül is lehet a másik ember tisztelni. Ugyanúgy Istent is lehet tisztelni ismeretlenül. Vannak, akik megteszik azt, hogy nem ismerik, de azért még tisztelik. Aztán ott van a második körben, hogy adjatok neki dicséretet. Csak olyan valaki tudok megdicsérni, akit ismerek, akit hallottam, akinek láttam a szolgálatát, annak el tudom mondani, hogy de jó szolgálat volt. Köszönöm szépen, ügyes vagy, megdicsérlek érte. Tehát ez már a dicséret feltételezi, hogy van egy személyes kapcsolat vagy azok között, akik között ez a dicséret kialakul és megvalósul. De a tiszteletnél még sokkal több, vagy a dicséretnél pedig több az imádat. Azt mondhatnánk, hogy ez az a legmagasabb foka 2 lény között a kapcsolatban, ami az imádatban jelenik meg. Egyik lelkésztől hallottam azt, hogy olyan, és ez kicsit durva példa, de csak elmondom, mert mondhatom, kollégámtól hallottam, és hasonló helyen hallottam, tehát ha őnek az Úr megbocsájtott, akkor nekem is megfogja, innen a bátorság, hogy olyan, azt képzeljük el, amikor a kutya nyalja, vagy éppen nyalogatja a gazdáját. Akár a kezét, vagy az arcát, attól függ, hogy az ember mit tart oda. Jó, ez persze nem mindenki kedves jelenet ez, de mégis mit fejez ki a kutya? Szavak nélkül. Nem tud beszélni, nem tudja elmondani, nem tud egy Zsoltát olvasni a gazdájának, hogy gazdám, ezt gondolom és ezt érzem, hanem elkezdi nyalni a gazdáját. A teljes odaadást, a teljes engedelmességet, a teljes alázatát fejezi ki a kutya azáltal, ahogy ezt a gazdája felé megteszi. Most valami ilyet vár el a Jóisten tőlünk, amikor már az imádatról beszélünk. Azt a teljes odaadást, azt a teljes odaszentelődést, amire persze megint csak nem lehet bealudni, nem lehet rajta elálmosodni, nem lehet érzéketlenül, unottan végig asszisztálni az Isten imádatát és tiszteletét. Tehát azt mondja Isten, hogy ezt a keveset, ha ez még mindig kevés nekünk, vagy úgy gondoljuk, hogy ezek után ez még mindig kevés, de Isten ezt a keveset elvárja tőlük, hogy ezt adjuk. Nem a pénzünk kell neki, nem a bikáink húsa és vére kell neki, nem az uborkáink és a paradicsomjaink kellenek neki, hanem a mi tiszteletünk, a mi dicséretünk, a mi imádatunk. És ma, ezen a napon szerintem ez történt. És ez történik még mindig. Tovább, ha nézzük ezt a Zsoltát, akkor ismétlődik benne valami nagyon sokszor, és ez azt gondolom, hogy első olvasás is feltűnt. Az, amikor azt mondja, hogy az Úr szava, az ő szava. A 11 versből szinte egy kivételével
illetve 7 versben hangzik ez a kifejezés, hogy az Úr szava, és egy kivételével pedig minden versben ott van az a szó, hogy az Úr. 11 versből 10 versben ott van, hogy az Úr. Azt szeretném veletek együtt végig gondolni, hogy mit is jelent ez, vagy miért kell ennyit emlegetni azt, hogy az Úr szava. Mire jó az Úr szava? Mi az, amit az Úr szava által, vagy szaván keresztül meg fog valósulni? Ugye az első dolog, amit legelsőként adventistáknak eszükbe is szokott jutni, hogy az Úr szavában egy teremtő erő van. Ő szólott és meglelt, parancsolt és előállott, tehát hogy az Úr szava az egy teremtő szó. Hiszen ezt olvasjuk